Hálaének. Csodálatos a világunk, melyben élünk. Teremtőnknek ezért hálás lehet szívünk. A magas égbolt ragyogó, kéklő fényével, és körülöttünk a hegyek tekintélyes bércükkel. Ha az életem fonalát visszanézem, hálával telik meg a lelkem, a szívem. Istenem soha nem hagyott magamra, védő karja ott kapaszkodott karomba. Segített a bajban, segített a gyászban. Velem volt akkor is, ha rossz utakon jártam. Köszönöm, Teremtőm, hogy mindig szeretsz engem, és az utamon nem hagyod, hogy gyermeked elessen. De volt, hogy fellegek gyűltek az egemre. Szomorúság, fájdalom, bűn vonult a lelkembe. Elfordultam tőled, eltakartam fényed, kerestem a kietlent, mely nem ismer téged. Kicsi vagyok, egy porszem e világban. Köszönöm, hogy nem hagytál magányban. Köszönöm, hogy ott is megkerestél engem. Köszönöm, hogy megbocsájtasz oly sokszor nekem. Veled minden egyszerű lesz, és lelassul. Az élet zaja megszűnik, célja kitisztul. Soha nem adott fel értem a harcot. A természet csodáiban láthatom arcod. Mégis küzd bennem a jó és a rossz. Még mindig van út, ami zuhanást hoz. Észre sem veszem, és süllyedek újra. A tisztaság homály lesz, az ösztönök útja. Nem tudom viszonozni azt, hogy szeretsz. Tehetetlen vagyok. Mit mondhatnék neked? Csak a hála, a köszönet, amit adni tudok. És remélem utamat mindig vigyázni fogod. Hálás vagyok, hogy tanítasz szeretni. Hálás azért is, hogy tudok még nevetni. Hálás a bajokért, hálás a kövekért, hálás a naponkénti győztes harcokért. Szereteted viszonozni nincs más eszközöm. Csak ennyit mondhatok. Istenem, köszönöm.